Tulajdonképpen ez, ha jól számolom, ez a 28. ilyen tábor és a 8. énekel az ország, és hát ebben az esztendőben már rekordmennyiségű 540 fölötti ember vesz ebben részt, vagyunk itt most a táborban, ami azt hiszem, hogy egy borzasztó fényes bizonyíték arra, hogy nagyon sok ember áldoz azért, hogy ilyen projektekben részt vessen, a közösségéneklés eredményére, a kemény munkáért, és persze egy sikeres hangverseny reményében az emberek szívesen áldoznak. Együttéleklés öröme az, ami engem erre késztet, hogy eljöjjek mindig, és ha lehet, akkor részt vegyek ezen a nagy találkozón. Igazándiból én még Kodályt nem énekeltem, és nagyon nehezen fogtam hozzá, de ahogy egyre jobban érzem, hogy tulajdonképpen ezt a kihívást azért valamilyen módon mégiscsak meg tudom oldani, egyre inkább tetszik, és remélem, hogy nagyon jól fog hangzani a műpában is. Különösen tetszik nekem ez a sirató kórus, amikor a lányok énekelnek, fantasztikus hatást tesz el. Minden egyes évben megtapasztaljuk, hogy a zene hogyan születik, sok munkával, sok örömmel, sok befektetéssel, de nagyon megéri. Ezért vagyunk itt mindig, Olerung Gábor értékes vezetésével. Adja annak a hitét, hogyha az ember dolgozik, akkor annak lesz eredménye. Ha jól dolgozik, akkor jó eredménye is lesz. Adja annak a hitét, hogy a zene az kapocs lehet emberek és kórusok között, és az ellentéteket föl lehet oldani máshogy is, mint erőszakkal. Anya egy barátnőjétől hallott róla, és akkor következő évben mondta, hogy jöjjek én is. Először a Kodályt jobb énekelni, de a Mozartot, tehát hogyha koncertre mennék, akkor inkább a Mozartra mennék, és nem a Kodályra. Miért jó? Hát azért, mert ez egy közös élmény, és sokan vagyunk, és együtt alkotunk valami jót. Tavaly beültem egy koncertjére
az Akadémia Kórus egyik koncertjére, ahol a Heiden Schöpfung, Die Schöpfung Teremtés című művét dirigálta Gábor, és utána leültünk egy pohár eszmecserére, és ott ez egy kicsit úgy szóba került, de én akkor nem gondoltam még konkrétan arra, hogy el is fogjuk határozni magunkat, hogy jövünk. A kórusban van egy kint élő, vagy kint tanuló magyar tagja a kórusnak, és azt megkérték, hogy engem kíméljenek, hogy minden próba előtt egy félórás fejtágítással tanítsa meg őket legalább magyarul kiejteni a magyar szöveget. Tehát erre ők fölkészültek, és lelkesen, olyan lelkesen, hogy megható volt látni. I learned a few words in Hungarian, and everything happens by gesture, and so we understand. I think there's a non-verbal communication. I am very proud, and I feel very privileged to sing a masterpiece of Zoltán Kodály in Hungary, a Hungarian composer in Hungary with Hungarian people. So for us, it's a very big privilege. Nagyon jól érzem magam, nagyon jól összeálltak a darabok, azt érzem, talán az egyik legsikeresebb ilyen szempontból az idei év. Azt gondolom, egy kórus itt mindenek előtt megerősítéseket kap. Vagy arra, hogy jaj de jó, ezt mi is így csináljuk, jaj de jó, pontosan ugyanez, ebbe az irányba megyünk. Ez jó, ezt meg kell erősíteni, mert halljuk, hogy ez jó. Másrészt olyan mértékben is lehet megerősítést kapni, hogyha az ember valamivel nem feltétlenül ért egyet, hogy lehet a dolgokat máshogy így csinálni, és ez nem csökkent az értékéből, hanem pont, hogy emeli azt. Annál többféle elképzelés van, és annál színesebb a felhozatal, aztán a koncertlátogató közönségnek is. Az a kímélet, az már valami. De azt, amikor leütjük a harmóniát, nem tudjuk még, hogy ebből tám-pám, bim-bim lesz. Tehát nem készülünk arra, hogy mindjárt más lesz. Ugye ilyen nincsen, hanem csak az van, hogy ez, hűha, más. Ugye? Ez zene csak így létezik. Az Énekel az Országnak az a legeslegnagyobb értéke, hogy akik ebben részt vesznek, azok a gyereküket is biztos, hogy szeretetre nevelik, azok biztos, hogy koncertjáró emberek, azok biztos 2 generációra biztosítják azt, hogy emberek szeretsék és értsék és kedvük legyen a zenéhez. Nekem ezért fontos többek között az amatőr mozgalom, meg azért is, mert ez a légkör, ez az emberi kvalitás és ez a hangulat azért fizetett munkába azért nem hozható létre. Úgyhogy úgy gondolom, hogy ez az emberek is azért vannak itt, mert ez nem a munkájuk, mert valami olyan örömet kapnak és adnak, ami az életük nélkülözhetetlen része. Számomra ezért fontos, és amíg tehetem, addig ezt fogom tenni is.